Kedves testvérek, szeretettel köszöntlek benneteket. És a mai délután egy olyan témakörről szeretném, ha együtt gondolkodnánk, ami biztos vagyok abban, hogy meghaladja azokat a kereteket, amiket itt a délelőtti órában meg tudnánk tölteni. És a készülés során szembesültem azzal, hogy ez egy nagyon szép téma, és egy akkora téma, amiben mindenképpen igényli majd a tovább gondolást a részletekről is ez a kérdéskör. Ez a kérdéskör pedig a félelmeinkről szól. És bevezetésként csak egy olyan kérdést szeretnék feltenni, hogyha most visszagondoltak az elmúlt hétre, akkor volt-e valóságos, megfogható félelmetek valamilyen területen? Akár este lefekvés után, a sötétben, még az alvás előtt, akár napközben egy találkozás során, vagy egy belső gondolat, ami elsuhant, vagy bármilyen esemény. Tehát volt-e félelem az elmúlt héten az életetekben? Igen. Volt? Egy nagyon hangsúlyos téma szerintem a félelem téma, mert a félelemnek van természete, a félelemnek van az életünkben nyoma, és a félelemnek van mélysége is. És most nyilván nem arra gondolok, amikor valaki mondjuk megijed, mert hirtelen elsuhan mellette egy autó, vagy becsapódik egy ajtó, hanem annak vannak fokozatai. Jézusról magáról is olvassuk egyébként, hogy félt, hogy volt félelem az életében, sőt, volt a félelemnek olyan foka, amit már úgy ír a Szentírás, hogy rettegett. És én azt gondolom, hogy ez egy olyan kérdés, ami mivel át meg átszövi az életünket, és sokszor megmutatja azt is, hogy a Krisztussal való kapcsolatnak milyen a minősége, épp ezért érdemes átgondolni, hogy milyen területeken tud a félelem bennünket támadni. A félelemnek van egy olyan természete, és most azt gondolom, hogy olyan dolgokat mondok, ami mindannyiunk számára evidencia, hogy képes megbénítani. Tapasztaltátok már? Hogy felnövekszik valami, amitől féltek, és egyre kevésbé vagytok józanok, egyre kevésbé vagytok aktívak, egyre inkább beszűkít a félelem, sokszor megbénít a félelem, és megkötöz a félelem. És ahogy próbáltam a témának utána járni, és olvastam könyvet is, így a félelemmel kapcsolatban, vagy próbáltam az igét is ennek fényében vizsgálni, megnéztem, hogy az evangéliumokban hányszor szerepel a ne félj felszólítás. A négy evangéliumban összesen egyébként 23-szor találkoztam ezzel a felszólítással. Nyilván vannak átfedések, de összesen, ezt már nem én kutattam ki, hanem olvastam egy kutatás alapján, hogy Jézusnak 125 felszólító kijelentése van, és ebből 21 biztat arra, hogy ne féljünk, vagy mondja ezt szinonimákkal, például, hogy bízzatok, vagy bátorodjon a szívetek. Tehát ez egy vissza is visszatérő gondolat, és elég hangsúlyos gondolat Jézus ajkáról, hogy ne féljünk, bízzunk, bátorodjon a szívünk. És ahogy próbáltam egy átgondolni, így rögtön jött egy csomó olyan esemény az evangéliumból, amikor a ne féljetek, az egy ilyen felszólító indítás. Például mindjárt ott van a pásztoroknak az angyal, illetve az angyalok sereg, amikor megjelenik, és mi az első gondolat, hogy ne féljetek. Vagy ugye ott van a híres kijelentés Jézus ajkáról, amikor azt mondja Jairus számára, hogy ne félj, csak higgy. Ugye ismerjük, szoktuk idézni. Vagy amikor vihar van a galileai tavon, és a tanítványok halálfélelemben vannak, vagy amikor konkrétan kijelenti, hogy ne féljünk azoktól, akik a testet tudják megölni. Hát vannak külső erőszaktevők. Vagy ne féljünk az anyagi biztonság elvesztésétől. Vagy tudjuk azt, hogy a jövő az mit hoz számunkra. Számos területen olvasunk arról, hogy a félelem az nem kell, hogy jelen legyen az életünkben, illetve felszólít bennünket Jézus, hogy ne féljünk. De azt gondolom, hogy vannak helyzetek, amikor a természetes emberi reakció a félelem. Az lenne a furcsa, hogyha valaki nem félne. Ha már idéztem az előbb, gondoljunk a tanítványokra, amikor eveznek a viharban, a galileai tavon, és Jézus azt olvassuk, hogy a hajónak a feje aljában alszik. És amikor a tanítványok felébresztik, akkor emlékeztek, hogy Jézus mit mond? Mi az első kérdése hozzájuk? Miért féltek? Hát ez ilyen nonsensnek tűnik a kérdés, nem? Mint hogyha valakivel fürdenék a Balatonba, és megkérdezem, hogy miért vagy vizes.
Nem? Kicsit ilyen furcsa, tehát, hogy miért félünk? Mondhatnánk, hát nézz körül, hát itt a vihar, hát majd belepusztulunk, itt van a csónakban is áll, hát micsoda kérdés ez? De mi van Jézus kérdése mögött? Miért féltek kérdés mögött? Ott van mögötte egyfajta feddés, hogy de nem kéne félnetek, hát miért féltek? És néha könnyű ezt mondani, nem? Mert néha mi is kifizetjük egymást a sablonokkal, hogy hát neked nincs miért félned. Hát nem ismered a jó Istent, jelen van. Csak ezek a sablonok, akkor, amikor egy adott félelem bennünket épp megbénít, vagy lehúz, és már nem csak félelem, hanem akár rettegés, vagy egy olyan fajta szorongás, amit nem tudunk már kezelni, akkor tényleg szükségünk van arra, hogy valahogy tudjunk hát több bizonságot venni Istentől, és én arra vállalkoznék, nem a teljeség igényével, hogy egy pár ilyen konkrét ígéretet nézzünk meg a Bibliából, vagy kijelentést, vagy bátorítást a különböző területeken, ahol a félelem tud bennünket támadni, vagy megbénítani. Tehát az a ma délelőtti kérdés, mindenki magának tegye fel, hogy miért félek. Mi az, ami most az életemben félelmet okoz? Mi az, ami szorongást okoz? Mi az, ami aggodalmat, hogy mondjak ilyen szinonimákat? Vagy mi az, ami már nem pusztán aggodalmat, hanem már felnőtt egy szörnyeteg az életem, és jó lenne valahogy kitessékelni. Mondok egy olyan félelmet, amit több embernél és sokszor magamnál is tetten érek. Félelem a jelentéktelenségtől és az értéktelenségtől. Nem tudom, ez megjelente már az életetekben. Én úgysem számítok. Ki vagyok én? Ugyan már? Ugye az egy talentumos szolga, gondoljatok rá is. Hát nekem csak egy van. Vagy én úgysem számítok. És Jézus mit mond az önmagát jelentéktelennek vagy értéktelennek gondoló embernek? Igen, és még? Hát ezt az egy tálalmat, miért nem adta be, hogy szaporodjon, hogy kamatkozzon? Tudtok olyan állatot mondani, ami jelentéktelennek tűnik a természetben? Hangya. Boha. A fiam fejében most volt serke. Az se egy nagyon jelentőségteljes állat, nem is szeretjük. De amikor Jézus erről beszél, akkor ő verebeket említi, hogyha emlékeztek. És azt mondja, hogy hát két fillérért meg lehet venni egy adag verebet. Mit számítanak ezek a verebek? Hogy azt is elmondja, hogy egy sem esik földre, Isten tudta nélkül, nekünk még a fejünk hajszálai is konkrétan szám szerint számon vannak tartva. Tehát bátorít Isten, hogy amikor jelentéktelennek, kicsinek, kevésnek érzem magam, akkor vegyem észre azt, hogy Isten nem így gondolkodik róla. Aztán azon is gondolkodtam, hogy mert több minden jött így velem szembe, hogy készültem, és ezért mondom, hogy inkább ez egy ilyen gondolatmenet lesz, és szeretném, hogyha mindenki megtalálná azt, ahol ő a félelemmel teljesebb az életében. Mi volt a bűn, az első bűn, az ősbűn, Ádám és Éva bűnének az első következménye? Féltek. Megfigyeltétek? Tehát nem pusztán a mezítelenségre gondolok, hanem én azt figyeltem meg a saját életemben is, hogy amikor bűnt követek el, vagy egy bűnben benne vagyok a folyamatában, akkor ez automatikusan eredményezi azt, hogy eltávolodom Istentől, és eltávolodok az embertársaimtól is. Ez egy törvényszerű következmény. Tehát megfigyelem akár a kisfiam életében is. Történik valami csintalanság? Mindjárt. És ez nyilván azt mondjuk, hogy drága kisgyerek, de amikor egy felnőtt teszi ezt, akkor nem mindig vagyunk ilyen elnézőek, nem? Pláne, hogyha velem szemben történik valami, és látom, hogy a másik bujkál. Ismerős az, hogy mondjuk valaki adóssággal tartozik felénk, és látom, hogy átmegy az utca másik oldalára? Vagy nem veszi fel a telefont? Vagy nem akar a szememben nézni? Vagy előfordultam el velem, hogy én tettem ugyanezt? Hopp, ott a másik, akkor megyek a másik oldalra. Inkább. És ott van az, hogy eltávolít bennünket a bűn, eltávolítak bennünket a félelmeink egymástól. Aztán mondok egy olyan félelmet, ami azok számára a jelentőség teljesebb, akik szülők is, és gyerekeik vannak, de itt is elég sokan vagytok így. Szoktatok a gyermekeitek miatt aggódni vagy félni? Mit,
Mit hoz a jövő számukra? Ahogy megszületik egy gyermek, és kezd megérkezni a szülői hivatásnak a súlya, sokszor már a foganáskor, mi lesz vele? Ugye? Képes leszek-e jól szeretni? Mit lát az én életemből? Milyen mintákat fogok neki átadni? Mi lesz vele az iskolában, az óvodában? Mi lesz, hogyha aszmás lesz abból a betegségből, amiben benne van másfél hónapja a kislányom? Mi lesz Amrussal, akit most az iskolában az előző héten két osztálytársa terrorizált, ordítottak vele, csak sírt szegénykém? Mi lesz Simonnal, aki az ellenkező oldalon az egyik óvodástársát PC-zte ki magának, és az anyukája hívta a Boglárkát, hogy szegény Linett, egy kislány, már álmában is Simon nevét kiabálja. Az egyik fia erőszaktevő, a másik fia áldozat. Mi lesz a következmény? Hogyan tudok tenni valamit értük? Hogyan tudom megvédeni a nehézségektől őket? Hogyan tudom ebben a világban megóvni őket attól, ami körülveszi őket? Kivegyem a fiamat az iskolából, legyen magántanuló, vagy ne legyen? Hogyan segítem a szocializációját? Ezek komoly kérdések, és komoly félelmet, és akár álmatlan órákat, vagy napokat tudnak eredményezni. És szerintem tudjátok, hogy miről beszélek, nem? Szülőként. És hát nyilván nem tudom mindentől megóvni, de azt gondolom, hogy van felelősségem, és van súlya annak, hogy mit teszek. És akár amikor azt hiszem, hogy én szülőként alkalmatlan vagyok, vagy nem vagyok kompetens szülő, nem vagyok jó apa, mert ilyeneket is tudok mondani magamnak, akkor elővehetem a Szentírást, és annyira szép az a bátorítás Ézsaiás könyvében, a 45. fejezetben, amikor azt üzeni nekünk, szülőknek Isten, hogy kérdezzétek meg tőlem a jövendőt, fiaimat és kezeim munkáját. Tudjátok folytatni? Csak bízzátok rám. Csak bízzátok rám. A fiaimnak nem csak én vagyok az apjuk, és a lányomnak sem. Ugye? És én követek el hibákat, és ezek a hibák sajnos lenyomatokként ott lesznek a fiaim életében. És abban is reménykedem, hogy nem csak rossz mintákat adok át, hanem vannak jó megküzdéseim, amiket szintén láthatnak. De ez is egy valódi félelem lehet, ami képes megbénítani. Vagy nem tudom, volt-e már olyan helyzet az életetekben, hogy előttetek volt egy feladat, és azt éreztetek, hogy ezt nem tudom megcsinálni. Erre nem vagyok alkalmas, nem vagyok rá képes. Ez túl nagy helyzet. Bele fog törni a bicskám, vagy a fogam, vagy nem tudom, hogy milyen képeket használhatnék még. Volt már ilyen félelmetek? Jött egy szituáció, és azt éreztétek, hogy ez meghaladja az én képességeimet. Tudtok olyan embert mondani a Bibliában, aki hasonlóképpen gondolkodott? Hát például Mózes. Majd ezt a tanulmányozatok át ilyen szempontból Mózes elhívását, hogy hányszor mond Istennek nemet. És Isten hányszor közelíti meg újból, és újból Mózes nem egyszer, nem kétszer, nem háromszor, és nem négyszer utasítja vissza azt, amit Isten szeretne rábízni. Mert Mózes ugye magára nézett, a saját képességeire, vagy annak hiányára, Isten pedig arra nézett, hogy összekapcsolódva vele mi mindenre lehet képes. És olyan szép, ha emlékeztek, legutóbb is idéztem azt a dávidi Isten dicsőítő éneket, amikor azt mondja, hogy az én Istenemmel külfalon is átugrom. Mert hogy a hangsúly nem rajtam van az én képességemben, az én Istenemmel vagyok képes arra, hogy olyan dolgokat is megtegyek, amire egyébként nem vagyok képes. De a félelem az egy nagyítóval közelít hozzánk. Nem tudom, ezt láttatok-e már. Van egy probléma, és felveszük a szemüveget, ami nagyít. És a félelem egyre nagyobb. Mondok egy másik félelmet, ami jellemezhet bennünket, hívőket, pláne advent hívőket. Tudjuk, hogy mi közelít erre a világra? Képviseljük, hogy ennek a világnak vége lesz? Szoktunk gondolkodni Máté 24-ről, ahol azt olvassuk, hogy háborúk hírei, földrengések, nyomorúságok, éhínségek, földindulások. Majd amikor olvassuk a 10 szűz példázatát, emlékszem, Misi barátunkkal egyszer készültünk közösen is egy táborban erről a példázatról, és körbeadtuk a papírokat, hogy ki hogyan gondolkodik, kiben mit vált ki az, amikor elolvasod a 10 szűz példázatát, hogy jön a vőlegény, és hogy készen vagyunk-e. Vége lesz a világnak. Jön az ítélet.
Nem tudom, bennetek szokott félelmet okozni? Vagy szorongást, hogy Istenem, jó, gyere, csak még nem most. Jó, még egy picit később gyere, mert hogy most ott van bennem ez, hogy igen. És egyébként ezzel kapcsolatban is olyan szép a bátorítás, legalábbis én azt gondolom, hogy és olyan szépen világít rá a lényegre, János első levelében a 4. fejezet, 19.-20. verse. Illetve 17-18. verse, bocsánat, rosszul mondom, nem 19-20-17-18. De azt olvassuk, tehát 1 János 4-17-18, azzal lesz teljessé a szeretet közöttünk, tehát figyeljétek a felütést, azzal lesz teljessé a szeretet közöttünk, hogy bizodalmunk van az ítélet napjához. Mert amint ő van, úgy vagyunk mi is a világban, és folytatja, a szeretetben nincsen félelem. Sőt, a teljes szeretet kiűzi a félelmet, mert a félelem gyötrelemmel jár. Aki pedig fél, nem lett teljessé a szeretetben. Tehát szerintem gyönyörű rámutat arra ez a két vers. Egyrészt arra, hogy ha szeretetben vagyunk, és a szeretetben elrejtett az életünk, akkor nem félünk, hanem várjuk bizalommal az ítéletet, ami véget vet annak a nyomorúságnak, ami itt a Földön osztályrészünk nekünk is. Sokszor azoknak, akiket szeretünk. De ami nekem nagyon, nagyon felemelő volt, és ugyanakkor megszégyenítő, hogy rávilágít egy konkrét dologra ez a két vers, mégpedig arra, hogyha ott van a félelem az életünkben, akkor mi a probléma? Nincs bizalmunk, és miben nem teljesedtünk ki? Nem azt mondja, hogy ha félsz, akkor nincs benned szeretet, de azt mondja, hogy ha félsz, akkor még nem tudod kiteljesedni az életedben a szeretet. Mert a szeretet, hogyha jelen van, akkor az aggodalom, a görcsösség, a szorongás, a félelem, az nem kap már helyet. Mert a szeretet kitölti azokat a réseket, repedéseket, sarkokat, ahol a félelem meg tud ülni. És olyan jó ezt látni. Ugyanakkor, hogyha olvasok a hithősök életét, akkor nem tudom, bennetek volt-e már olyan aggodalom vagy szorongás, hogy hogyan fog véget érni az életem. Ti már többen abban a korban vagytok, amikor azt mondjuk, hogy hát az én életemnek azért már a nagyobb része elmúlt, ugye? És hogy most már az idősebb korban, hát bizony tudom, hogy előbb-utóbb, ha nem jön az Úr Jézus, nekem is szembe kell néznem a halállal. És nem tudom, hogy volt-e bennetek félelem, hogy hogyan fogok elmenni. Volt-e félelem esetleg? Volt egy ismerősöm, azt olvastam tőle, azt írta, hogy hát én nem is a haláltól félek, hanem attól, hogy esetleg elveszítem a szellemi képességemet. Én nem szeretnék elbutulni a halálom előtt. Nem szeretnék demensé válni. Vagy én elfogadom, hogy öregszem és hogy elveszítem a képességeimet, de nem szeretnék fájdalmak között meghalni. Nem szeretnék leépülni. Nem tudom, ezek ismerős félelmek. Éreztetek-e ilyet, vagy szokott-e bennetek megfordulni ez a gondolat? Vagy ha nézzük akár azt, hogy hogyan sorolja föl Pál apostol a hithősöknek az életét. Hogy kezdődik a hithősöknek a sora? Így beszél például Ábelről, meg beszél Énokról. Ha választani kéne, melyik embernek a végét választanátok? Mind a kettő hithős, ugye? De van arra nézve ígéret, hogy mi most Énokokként vagy Ábeleként végezzük? Van bármilyen személyes ígéret, hogy ti énokok lesztek mind? Nem láttok halált, és Isten magához vesz titeket. Van reménységetek? És mi van akkor, hogyha a másik forgatókönyv az igaz? Akkor nem vagyok Isten gyermekei? Akkor nem lettünk a hithősök sorában? De persze lehet félelem bennünk, hogy látjuk az erőszak hullámot, tapasztaljuk nap, mint nap, a terrorizmus növekvő hullámai elborítják ugye Európát is, és hát azt gondolom, hogy az, hogy mi is megrettenünk, vagy egyfajta aggodalom, vagy félelem kezd felnövekedni, ez emberi, teljesen természetes. Persze azt gondolom, hogy egy hívő ember, bár nem szeretem ezt a mondatindítást, hogy egy hívő embernek milyennek kell lennie, mert hogy nem kell. Egy hívő embernek lehetősége az, hogy azokban az ígéretekben, amiket megígért az igén keresztül Isten, azokba hittel kapaszkodjon.
Aztán én például szoktam félni attól, hogy rossz döntést hozok. Vannak helyzetek, vannak elágazások, vagy vannak olyan szűk nyílások, ahol egyedül kell bemennünk. Jobbra vagy balra menjek. És nincs egyértelmű fénysugár az úton. Hitben kell döntéseket hozni. Tapasztaltatok már ezeket az elakadásokat az életben? Most mi a jó döntés? Nem tudom. Vívódom. És különösen akkor nehéz az, amikor nem az van, hogy mondjuk látok egy fekete meg egy fehér irányt, hanem mind a kettőben van valami lehetőség. De érzem, hogy lépnem kell. Vagy mondok egy következő területet, ami többünket szerintem többször is megérintett az életben, az anyagi biztonság elvesztésétől való félelem. Ismerős? Igen. Az anyagi biztonság elvesztésétől való félelem. Ti mindig látjátok a hónap végéig az irányt? Mert akkor azon szerencsések közé tartoztok, akik sokkal jobban élnek, mint a Föld nagyobb része. Most olvastam nemrég, hogy 3-3,5 milliárd ember napi $2,5 kell, hogy az életét élje. Na, mi nem tartozunk ebbe a részrétegbe. De tudunk mégis aggódni azon, hogy mit hoz a holnap, vagy a jövő hét, vagy a következő hónap. Annyira érdekes volt, képzeljétek el most, hogy készültem erre a témára, és pont ez az anyagi biztonságtól való félelem, vagy elvesztésétől való félelem volt soron. Jön Boglárka, és mondja, hogy képzeljem el, hogy megjött a gyed. 2 hónapja egy fizetésből élünk, mert Boglárka is később igényelte a gyedét, mert előtte második utatása volt, és az ügyintéző is hibákat követett el, és 2 hónapja nem jött fizetés. De bizony éreztük, hogy ki vagyunk centízve, ott volt az aggodalom, mi lesz, ott volt egyfajta ilyen frusztráció, és pont ezzel a témával készülök, és jön Boglárka, hogy megjött a pénz. Sokkal több, mint amit várt. És hát persze csak, hogy ez is ilyen megszégyenítő, hogy kicsiny hitű, ugye miért kételkedsz, hát nem én vagyok az Istened, nem én gondoskodom rólad. És ugye nem véletlenül olvassuk az evangéliumokban azt a példát, amikor valaki a biztonság érzetét az anyagiakhoz köti. Nem tudom, hogy ezek volt-e már életszakaszotok. Most nyugodt vagyok, mert tudom azt, hogy hogyan fogok kijönni ebben a hónapban. Most megvannak azok az örömforrások, amiket majd attól várok, hogyha ezt vagy azt megveszem. És a biztonság érzetük nagyon sokszor tud hibásan ebbe az irányba elindulni. És ugye nem véletlenül olvassuk az evangéliumokban azt, amikor Jézus beszél a bolond gazdáról. Figyeljetek meg, most csak felolvasom úgy ezt a szakaszt, hogy érteni fogjátok, hogy miért hangsúlyozom ki egy-egy szavát. 12. fejezet Lukács evangéliumában, és innen a 16. verstől olvasom. És mondott nekik egy példázatot szólván, amint Jézus, egy gazdag embernek bőségesen termett a földje, azért magában okoskodott, mondván, mit cselekedjem, mert nincs hová takarnom az én termésemet. És mondta, ezt cselekszem, az én csüreimet lerontom, és nagyobbakat építek, és azokba takarom minden gabonámat és az én javaimat. És ezt mondom az én lelkemnek, én lelkem, sok javaid vannak, sok esztendőre eltéve, tedd magadat kényelembe, egyél, igyál, gyönyörködjél. Mondta pedig neki az Isten, bolond, ezért elkérik tőled a te lelkedet, amiket pedig készítettél, kiéi lesznek. És akkor vessük össze ezt a történetet a szegény asszony 2 fillérjével. Ugye itt azért olvastam fel a személyes névmásokat, hogy én. A saját gazdagságom, a saját gyönyörűségem, a saját boldogulásom, a saját hasam. És erre lehet egyfajta biztonságot építeni. De azt is megfigyeltem, hogy számos ember, amikor ez a biztonság, ez meginogni látszik, akkor a lábuk alól a talaj kihullik. Most csak mondok 3 példát, mert hogy szenvedélybetegek között mozgok, és most a héten is ez akut kérdés volt. Van egy olyan kliensünk, aki külföldről települt vissza Magyarországra, és hát 100 milliós vagyona van. És felsővezetésben dolgozott nagyon sokáig, de aztán történt egy probléma, zárolták a vagyonát, a felesége ultimátumot adott neki, és a nagy ember hirtelen
összetöperedett. De azért mindig nagy ember, legalábbis fejben. És hiszem, hogyha majd az anyagi biztonsága visszajön, akkor megint a mellkasa is elkezd takadni. De hogy olyan megdöbbentő látni, hogy az ilyen nagy emberek mennyire az anyagi biztonságot teszik meg fokmérővé. És próbáltam szembesíteni azzal a héten, hogy neki fontos az anyagi, és mondta, hogy nem. És akkor elkezdtem kérdezni, hogy figyelj, milyen autód van, és mondja, hogy hát ilyen, de hát az már 8 éves kocsi. Nem kezdtem el neki mondani, hogy nekem a legfiatalabb kocsim 7 éves volt, de azt is luxusnak éreztem. Szóval mondom, és a feleségednek, hát neki csak egy Honda CR-V. És mondom, és a fiadnak, hát neki is csak egy 8 éves kocsija. És így magamban mosolyogtam, hogy is megy ez. Aztán egy másik kliensünk, ő például dílerként is dolgozott, meg emberkereskedelemmel foglalkozik most épp. Németországban házasít ki magyar embereket, és mondja, hogy hát neki 1000 euró egy ilyen kör. És így mondom, hogy de hát ez mennyire természetes, egészséges. És mondja, hogy hát ebben jó meg lehet élni, meg hát ez nincs probléma. Mondom, de hát akkor adózzál le belőle, jelents be. Hát azért azt nem. És így látom, hogy a harmadik meg azt mondja, hogy hát igen, polgári családból származom, és hát nekem azért van még egy nyaraló, meg a budai lakásom, de hát ez csak 60 millió forintot ér, és azért nekem több járna. És így gondolkodom, hogy 60 millió forint, hát nekem soha nem lesz ennyi vagyonom. És azt mondja, hogy hát ez kevés, és tovább kell építeni és helyezkedni. És amikor emberek tényleg erre teszik fel a biztonságérzetüket, és most kicsiben gondolkodjunk azon, hogy nekünk mennyiben lehet ez egy kísértés. Hogy azt mondom, hogy hát hogyan tudnám ilyen értelemben is az életemet tisztában látni, kikövezettebben látni, ez is lehet egyfajta kísértés. És hogy idézek ide is egy igét, mert olyan sok szép igét lehet találni az összes ilyen témához, én csak egyet-egyet szeretnék kiemelni. Ismeritek jól a 37. Zsoltár 25. versét. Amikor azt mondja a zsoltáros, itt Dávid, hogy gyermek voltam, meg is vénhettem, de nem láttam, hogy elhagyottál lett volna az igaz, magzatja pedig kenyér kéregetővé. De nem azt ígéri Isten, hogy előre fogjuk látni kikövezve a következő hónapot. De napról napra gondoskodik, napról napra megújul a te kegyelmed, ezt olvassuk az igében. De mi sokszor szeretnénk, hogyha ezt így hónapról hónapra, vagy évről évre látnánk, nem? De erre nincs garancia. Napról napra van gondoskodás, de nem biztos, hogy mindig ez előre kikövezett út számunkra. És nagy kérdés, hogy hogyan tekintek az anyagi javaimra? Ez is nagyon megszerintő volt nekem, és ilyenkor szívesen mondok mindig neveket, nem tudom, ismeritek-e Bella Géza családját, vagy Bella Gézát magát. Egy testvérünk Észak-Nyugat-Magyarországról, és egyszer ütőre hallottam egy bizonyságtételt, amikor arról beszélt, hogy hogyan tekint a saját bankszámlájára. És azt mondta, hogy tulajdonképpen a pénz, ami ott van az a bankszámla, az nem az övé. Kié az a pénz? Az Úré, nem? Amikor tizedet adok, akkor kinek adok? Istennek. És miből adok? Az övéből, ugye? És olyan sokszor tudom elfejteni azt mondani, hogy ez az enyém. Ugye én kerestem. De ki adott hozzá erőt? Ki az, aki tulajdonképpen minden körülményt megteremt, hogy akár én dolgozni tudjak? Aki fönntartja az életemet és a szívdobbanásaimat, a lélegzetvételeimet irányítja? Minden isteni. És néha el tudom veszíteni ezt a fókuszt, és arról beszélt Géza, most is emlékszem rá, hogy volt egy ismerősök, aki nagyon nagy anyagi nehézségben volt, és kivették a bankból az összes tartalékukat, hogy odaadják ennek az embernek. És arról beszélt, hogy amikor vitte ezt a pénzt, akkor olyan öröm volt benne, mert nem az volt benne, hogy most én adom azt, ami az enyém, hanem az Istenéből adhatok valakinek. És ez a szemlélet nekem nagyon elgondolkodott, mert ez az élet minden területére igaz lehet. Minden képességem, minden javam, hogyha Istené, akkor nekem nem kell önzően görcsösen kapaszkodnom, vagy félnem attól, hogy elveszíthetem. Mert ha Istené, és neki gondja van rám, és ő szeret engem, akkor nem kell félnem. Mondok egy másik félelmet. Ez már egész kisgyerekkortól kezdve meg tud jelenni, a haláltól való félelem. Ismerős érzés nektek? Én most is emlékszem arra, amikor legelőször belém állt egy ilyen nagyon intenzív görcs. Kisgyerekként nem hívő családban nevelkedtem, és volt egy bűnügyi sorozat. Emlékeztek a Derrick nevű sorozatra? Megvan a Derrick nevű sorozat? Talán az Y generációnak kevésbé,
de én még X-es vagyok, és vannak itt még korábbi generációk. Tehát, hogy a Derrick nevű sorozat, ugye ez egy bűnügyi sorozat volt, és mindig egy gyilkossággal kezdődött, hogy volt benne mindig valami gyilkosság. És emlékszem, hogy kisgyerek, kisiskolás fejjel, ott ültem a tévé előtt, nem jó, hogy ott ültem, meg a szüleim nem figyeltek rám. És gyilkosság ott volt előttem, és az volt bennem, hogy én nem akarok meghalni. Nagyon féltem ettől. És gyermekfejjel emlékszem arra is, hogy volt egy megküzdésem, kitaláltam, hogy én, ha majd felnövök, elmegyek Amerikába, és lehibernáltatom magam. Tehát ez volt a megküzdés stratégiám, hogy mintha a hibernálás megoldana bármit is. De gyerekfejjel azt gondoltam, hogy kimegyek Amerikába, majd lesz sok pénzem, lefagyasztom magam, és nem fogok meghalni. Persze ezzel csak ugye elhúzok valamit, a vége ugyanaz a történetnek, de hogy gyerekfejjel azt gondoltam, hogy ez, majd valahogy megoldom ezt. Mert ugye minden ember, akár gyerekként is próbál valami megoldást találni a félelmeire. De a legjobb ugye ellenszer az itt van leírva a Bibliában. Nem kell félnünk, mert Isten rejtett az életünk. Van egy kedvenc film, az a címe, hogy Leckék az életről. Egy idősödő professzor a főszereplője, az egyik főszereplő, aki haldoklik. És fölkeresi egy volt tanítványa, és beszélgetnek hétről hétre, találkoznak egymással. És megkérdezi ez a tanítvány, ezt a haldokló professzort, hogy nem szeretne újból fiatal lenni. És akkor mondja, hogy hát minek? Hát én már voltam 22 éves, most 77 vagyok, és ezt szeretném megélni. És van nagyon szép mondat, ami így szól, hogy a félelem az öregedéstől vagy az elmúlástól egyenlő azzal az élettel, ami még nem találta meg a célját. Ha megvan a célom, ha tudom, hogy mifelé tartok, ha tudom, hogy ki a megváltóm, akkor a félelem az megint csak csökken és múlik az életemből. Ugyanakkor azt gondolom, hogy találkozunk olyan tragédiákkal, amik újból és újból felvetik azt a kérdést önmagunkban, hogy hogyan is állok, akár a halálhoz. Ugye most egy jó hónapja halt meg egy lelkésztársunk, Úrcsai Imre, nem tudom, ismeritek-e őt, vagy hallottatok-e róla. Ugye és ott maradt vissza 4 kisgyermek, és tudnék mesélni, most már sajnos én is egyre több ilyen halottal rendelkezem, és ez szomorú tapasztalat az életben, nem? Ahogy egyre idősödünk, egyre több halottunk van. Egyre több tragédiát kell akár testközelből, akár távolabbról szemlélnünk, és egyre többször merül fel az a kérdés, hogy na mi lesz akkor, hogyha én nem is megtörténik. Látom akár a saját húgomék életében várják a 4. gyermeküket, hogy fel sem merül az a kérdés bennük, hogy elveszítették ezt a gyermeket. De az a szülő, aki már veszítette a gyermeket, mi veszítettünk el egy ikerpárt, az másként áll ehhez a kérdéshez. Most, amikor Borukát vártuk, már ott volt tényleg az bennünk, hogy de mi lesz, hogyha mégsem születik meg. Mi lesz, ha valami komplikáció fellép? És itt most nyilván nem a félelemre gondolok, hanem csak arra, hogy sokszor olyan természetesnek kezelik az emberek azt, hogy valami lesz, és azt látjuk, hogy ebben a világban, aminek a fejedelme nem Isten, bizony számításba kell venni a halált is, mint lehetőséget. Az, hogy nem tudom, hogy mikor jön el. És mivel nekem is egyre többen halottam, sokszor van az, hogy úgy szállok be a kocsiba, hogy azt mondom, hogy nem tudom, hogy hazaérkezem-e. De azt gondolom, hogy az felelősségem, hogy amikor elindulok, akkor feltéve azt a kérdést, hogy most a szívemben békesség van-e? Ha esetleg nem térek haza, akkor elrendeztem a dolgaimat. Békességem van-e az embertársaimmal és a megváltómmal? Tudok-e így elindulni egy napban, hogy ez a fajta belső nyugalom, ez a fajta békesség, ez a fajta öröm, hogy bármi is lesz, Isten a helyén van, és ő nem változik. Bármi is lesz velem, ha most kell meghalnom, akkor tudom, hogy ez nem végállomás. Tehát ez a fajta békesség ott van az életetekben, testvérek, hogyha itt is kell hagynom a világot, el vannak rendezve a dolgaim. És nem kell attól tartanom, hogy valami még ott van. Aztán beszélek egy olyan félelemről, ami szerintem mindannyiunkat megkísért. Ez a létezik-e egyáltalán Isten félelme? Létezik-e Isten egyáltalán? Volt már ilyen félelmetek? Egy-egy élethelyzetben, szituációban? Hogy mi van akkor, hogy Isten mégsem létezik? Tűnik néha Isten távolinak? Megfoghatatlannak? Érthetetlennek? Előfordult, hogy a kétségek, a frusztrációk, az életkörülményeink úgy alakítanak bizonyos helyzeteket, hogy felmerül az a kérdés, hogy tehát tényleg van Isten? Hát ha Isten lenne, akkor neki most valamit lépnie kellene, vagy kellett volna. Nem tette meg. Nem hiszem, először egyébként megdöbbentünk, hogy az ott még
még egész sihedernyi koromban voltam, és elmentem egy lelkészítekezetre lelkész tanoncként, és az egyik meglett prédikátor, testvérünk Egervári Oszkár mondta azt, hogy hát igen, fölmerül a kérdés, hogy létezik egyáltalán Isten. És néztünk, hogy micsoda, hát a nagy prédikátor ilyen kérdéseket vett fel benne, és megfogalmazódnak ezek a kérdések, hát hogy lehet? És hogyha most megvizsgáljuk nem a nagy prédikátorokat, hanem nézzük az apostolokat. Az apostolok nagy emberek voltak? Hitben erősek voltak? Én azt gondolom, hogy nem véletlenül lettek ők az apostolok később. Tehát sokszor nézzük, hogy honnan származtak, milyen társadalmi közegből egyszerűbb emberek voltak, de azért volt hitük. És a hit, amikor összekapcsolódott Krisztussal, akkor óriási dolgokat tudott elvégezni, és ezek az emberek hát nagyon nagy részt ugye a mártírom sorsra jutottak. De azért a létezik-e Isten egyáltalán félelme őket is megkísértette. Nézzük csak azt, hogy mit írt Lukács a tanítványokról, hogy Jézus kereszt halála után hogyan voltak együtt. Hogyan töltötték az első napjaikat. Volt-e ott félelem? Tessék? Bezárkóztak, elrejtőztek. Nem a missziós buzgalmat látjuk, hanem a görcsöket, a félelmeket. És amikor mennek hozzájuk az asszonyok, lelkesen elmondva a hírt, hogy Jézus feltámadt, és ott van együtt a 11. Hogy tudjátok, mi a reakciójuk? Lukács 24, 10-től olvasom. Lukács 24, 10-től. Voltak pedig Mária Magdolna és Johanna és a Jakab anyja Mária és egyéb asszonyok ővelük, akik ezeket mondták az apostoloknak. De az ő szavuk csak üres beszédeknek látszott azok előtt, és nem hittek nekik. Nem hittek nekik. Hát ez nem így van. Nem, ez nem lehet igaz. Péter azért elmegy és megnézi. Vagy gondoljatok az Emmausi úton arra a két tanítványra. Mennek szomorúan, csüggetten, magukba borulva. És Jézus megjelenik. És Jézus mit csinál, amikor látja ezeket az embereket félve, beszürkülve, aggodalmak közepette? És aztán mit csinál Jézus? Hogyan erősíti meg őket? Csodákat tesz? Egyszerűen csak elkezd velük beszélgetni önmagáról a Biblia alapján. És elkezd ezeknek az embereknek a szívük gerjedezni. A félelem helyét átveszi az öröm. Nem tudom, volt-e ilyen tapasztalatotok? Vagy közelebb húzottatok Istenhez, ott voltak a félelmek, az aggodalmak, és elkezdett kinyitni számotokra az, amit Krisztus készített ajándékként. És a félelemből, a görcsből lelkesedés lett, és hála. És ugye érzik, hogy nagyon jó együtt lenni ezzel az emberrel, nem tudják kicsoda. És Jézus menne tovább, és aztán hívják, hogy maradj még. És amikor megtöri a kenyeret, akkor fölismerik. És mennek lelkesen, hogy elmondják a többieknek, és még csak beszélnek, és Jézus megjelenik újból. És ott is a kételkedés van. És Jézus kézzelfoghatóvá teszi önmagát. És hiszem azt, hogy ez manapság is így van. Ő kézzelfoghatóvá szeretné tenni önmagát az én életemben és a ti életetekben. Van-e a félelemnek egészséges formája? Szerintetek? Van a félelemnek olyan formája, amire bátorít az ige? Nem szoktuk használni, nincsen nagyon egyébként benne szerintem a passzív szókincsünkben is az, hogy Isten félelem. Mert nálunk a félelem az egy lefoglalt fogalom. De olvasunk ilyen igéket, csak egy párat szeretnék olvasni nektek a teljeség igénye nélkül. 19. Zsoltár 10. verse, az Úrnak félelme tiszta, megáll mindörökké. Vagy 68. Zsoltár 11. verse, mutasd meg nekem a te utadat, hogy járhassak a te igazságodban, és teljes szívvel féljem nevedet. Vagy 103. Zsoltár 11. verse, most csak a Zsoltárok világából idézek, mert amilyen magas az ég a földtől, olyan nagy az ő kegyelme az őt félők iránt. Olyan szépek ezek a gondolatok, ugye mit jelent az Isten félelem? Volt-e már olyan tapasztalatotok, hogy az Isten jelenléte az valóságos volt, és hirtelen éreztetek a kicsinységeteket? Isten hatalmát, és azt hogy ti
nem azt gondolok, hogy porszemek vagytok, hogy a hatalmas Isten hogy rólatok is gondolt visel, hogy ott van is, hogy ilyen valóságos, és hogy ilyen fenséges, és ilyen fantasztikus. És az ember érzi a kicsinségét, ott van a hálaszíve, meg az Isten félelem, a vágyódás, mert ugye azt olvassuk, hogy az Isten félő ember, aki félni akarja Isten nevét, az vele akar járni. Ez a félelem nem eltávolít Istentől, nem eltávolít másoktól, ezért nem jó talán a félelem szó rá, vagy ezért kell úgy mondani, hogy Isten félelem. De az Isten félelme az más, mint azok a félelmek, amikről eddig gondolkodtunk. Mert ez a félelem, ez megerősít. Ez a félelem közelebb van egymáshoz is Istenhez. Olyan szép, amikor azt olvasok szintén a Zsoltárok világában, hogy mikor félnem kellene is, én bízom te benned. 56. Zsoltár. Az Istenben bízom, nem félek, ember mit árthat nekem? Hát ott van az Isten. Kinek a kezében vagyok? És talán két személyes tapasztalata végre bírjátok még figyelemmel, mert elmúlt dél, de kicsit később kezdtük. Emlékszem arra, amikor 19 évesen kiukadt a tüdőm, erről beszélgettünk is nem még a kórházban, ugye a műtét előtt többen voltunk már, ugye? És hogy hát megesik többünkkel. És ott voltam a műtét előtt, volt egy légmellem, kiukadt a tüdőm, így szokták mondani egyszerűen. És én nem féltem, mert azt gondoltam, hogy hát ez nem lehet probléma. Aztán amikor magamhoz tettem az első műtétből is, csövek voltak bennem, és intenzív fájdalmaim, akkor már nem voltam annyira boldog. Aztán volt egy orvosi műhiba, és az egyszerű rutin műtétből lett egy súlyosabb műtét, és majdnem egy hónapig voltam kórházban. És emlékszem, amikor másodszor toltak be a műtőbe, és előtte láttam, hogy ideig áll a tüdőmben ez a véres folyadék, és hogy nem tudták kiszívni, hanem műteni kellett újból. És emlékszem az érzésre, hogy tolnak be a műtőbe, ott áll már az orvos fején a kendő, kezében a szike. Az első alkalommal azért volt vagy két óra, amíg altattak meg, volt egy folyamat, így gyorsan cselekedtek. De emlékszem arra az érzésre. Nem a borzasztó érzés, hanem a nyugalomra, amit Isten adott. Mert azt éreztem, hogy Isten kezében vagyok. És hogy tudom, hogy ő az én megváltom. És olyan békességet kaptam, mint az első műtét előtt nem, pedig ott még nem is féltem. És Isten tud ilyen tapasztalatokat adni. Ugye úgy mondja a Zsoltár, hogy mikor félnem kellene is, nem félek. Ez egy bizonságtételi lehetőség nekünk hívő embereknek. A világ számára sokszor az a természetes, hogy vannak a félelmetes események, és az emberek félnek. És micsoda bizonság lehet az, hogy nekem félnem kellene, de én nem félek. És nem azért nem félek, mert vakmerő vagyok, vagy mert odaállok, és akkor engem üssenek, és nem ást, hanem azért nem félek, mert tudom, hogy nekem van egy megváltóm. És Isten a helyén van. Van egy másik tapasztalatom, szintén egy ilyen megdöbbentő tapasztalat volt, és az életemben egy fontos oszlop, és hiszem, hogy nektek is vannak ilyen oszlopok. Még zenész koromban történt, hogy akkor ismerkedtem az adventizmussal, és fogadtam el a többek között azt, hogy vannak olyan bibliai igazságok, mint például a szombat igazsága, amit Isten azért adott, hogy a vele való kapcsolatom még mélyebb szinten is tudjon gyümölcsöket teremni. És elkezdtem szombaton járni a gyülekezetbe, és zenészként akkor elhívtak egy zenekarba játszani. Ez a zenekar egy évvel korábban megnyerte nemzetközi fesztivált, versenyt, és meghívták Svájcba a következő évbe, hogy ott szerepeljen az első este, nem mint versenyző zenekar, hanem mint aki bemutatja, hogy mi a színvonal. Mert korábban ugye egy évvel ők nyertek. És én ütőhangszertanárként tanultam akkor, és hívtak, hogy menjek el erre a szereplésre, ez egy párnapos svájci tartózkodással járt, és kérdeztem, hogy mikor lesz, mondták, hogy hétfőtől péntekig, mondtam, hogy jó, akkor megyek. De nem tudtam próbákra járni, épp nyáron volt ez a fesztivál, és elmentem egy bibliatáborba, és tudtam, hogy a tábor után lesz egy nap, amikor lesz lehetőségem a zenekarral próbálni. De nekem azt mondták, hogy tulajdonképpen csak töltelék ember lennék, mert az egyik darabban kell csörgőkarikázni, meg a másikban egy bongó nevű kis dobon dobolni,
Mondom, hát akkor ez nem kell olyan sok dolog, ez menni fog rutinból. És ahogy visszajöttem a táborból, és volt még egy nap az indulásig, mondták, hogy elmarad a főpróba, de nem csörgőkarikázni kéne és bongozni, hanem üsdobolni. Az üsdob az a hangszer, ami mindig kiszól a zenekarból, és ráadásul ez egy olyan fesztivál volt, ahol nem csak egy darabot játszottunk, hanem egy másfél órás koncertet adtunk, ami két fél idős volt szünettel, és nekem öt üsdobon kellett több darabon is játszani. Az öt üsdobot pedig a darabok közben is többször át kellett hangolni. És emlékszem, hogy nyeltem egy nagyot, elindultunk egy buszútra, ami több mint 20 órás út volt, és emlékszem, hogy ott kezdett el a lábam egyre jobban rogyadozni, mert csak két óra volt az, amíg beírtam, hogy a darabok közben melyik üsdobot hova fogom áthangolni a másik kiírt hangokra, és a daraboknak a jó részét nem is ismertem. Meg tudtam hallgatni egy párat CD-n, mert volt valakinek ilyen diszkmenje akkor, de hát volt, amit nem ismertem. És mondom, hát majd ott a főpróbán. Majd a főpróbán akkor ez menni fog. De a főpróbán annyit tett a karmester, hogy azt mondta, hogy oké, a zenészek itt fújják meg a kettes ciffertől, kezdjük el a darabot, jó, itt az utolsó akkordot szeretném hallani. Nem volt főpróba. Csak épp, hogy belekezdtünk ebbe, abba, amabba, és ott szembesültem azzal, hogy nekem a koncerten először élőben kell helyt állnom, úgyhogy nem tudom, hogy mit kell játszanom, mert semmit nem játszottam végig elejétől a végéig. Csak bele-bele kaptam. Emlékszem, hogy ott volt bennem egy ilyen félelem, és akkor ráadásul az is kiderült a koncert előtt egy fél órával, hogy ott van az a professzor meghívott zsűriként, és ott ül a nézőközönség sorai között, aki engem akkor meghívott az Egyesült Államokba ösztöndíjjal az egyetemére, ahol tanított. És akkor még vívottam, hogy teológiára megyek, vagy zenész maradok, és megyek külföldre. És így, ahogy néztem ezt az embert, odajött és köszöntünk egymásnak, mondtam, hogy jó, akkor most ugrott az ösztöndíjam is. Tehát, hogy így, ez volt bennem az első érzés, hogy mi lesz. És emlékszem arra, hogy na ezek azok a helyzetek, és ilyen szerintem nektek is volt már, hogy érzetek, hogy Isten kezében vagytok. Tehát, ha valami történni fog, akkor az nem a ti nagyszerű képességeiteken fog múlni, hanem az Isten kegyelmén. És emlékszem, ott voltam a hangverseny előtt, a függöny mögött álltam, téblából voltam, így mentem jobbra-balra, és nem tudom mit mondani, csak azt, hogy Istenem, hát cselekedj, hogyha akarsz, és hiszem azt, hogy te tudsz cselekedni, de látom azt, hogy ha itt ez most csak rajta múlik, akkor ez itt bukta. És az volt a bámulatos tapasztalat, ilyet még soha életemben nem tapasztaltam, hogy lement az első fele a hangversenynek, és képzeljétek el, egy hang nem ment mellé. Minden a helyén volt. Én úgy tudtam koncentrálni, mint soha addig életemben. És az egész első fél idejében a hangversenyen talán egyszer volt, hogy egy picikét késtem, de hogy azt éreztem, hogy mindent meg tudtam csinálni, és nem én, hanem Istennel együtt. És aztán jött a második fele a hangversenynek, ott voltak ilyen modern darabok, ahol azért rendesen elmásztam több helyen, de nem vették vissza, mert modern darabok voltak. De hogy Isten mindig visszavezetett oda, hogy ha el is vesztettem a fonalat, visszataláltam. És emlékszem, hogy jött oda utána gratulálni nekem ez a professzor, és így magamban meg azon bennem, hogy ha tudná, hogy mindent most blattoltam, most láttam először, és hogy olyan hála volt bennem, és olyan mély szeretett Isten felé, hogy hát él egyértelműen megmutatja a hatalmát és az erejét. És hiszem azt, hogy Isten beenged bennünket olyan szituációkba, amikor teszteli azt, hogy van-e hitünk arra, hogy rábízzuk magunkat. Vagy hagyjuk, hogy a félelmeink felnövekedjenek, agyonnyomjanak, és valakint tornyosuljanak előttünk. És ezért mondja Dávid, hogy de Istenemmel a kőfalon is átugrom, áttörök minden akadályt, nem én, hanem ő. És nekem csak annyi a dolgom, hogy rábízzam magam. És bizonyára, tudjátok, a bevezetésnél is idéztem azt, hogy Jézusnak is voltak félelmei. Azt olvassuk, hogy a Getsemáné kerti küzdelmei előtt gyötrődött és rettegett. Félt. Jézus is félt. De neki nem olyan félelmei voltak, mint aminek nekünk. Ő attól félt, hogy a bűn az olyan súlyos, és annyira hatalmas teherként volt a vállán, nem a saját bűnterhe, az emberiség bűnterhe, hogy még egy tiszta, isteni lény önfeláldozása is kevés,
Félt attól, hogy milyen lesz Istentől eltávolodni teljesen, mert Isten kezdte ráterhelni a bűnöket, és nem érezte azt a fajta közösséget, ami előtte mindig megvolt. De mi segítette Jézust? Hogyan tudta ezt a sötét éjszakát megküzdeni? És kimondani azt, hogy múljék el ez a pohár tőlem, mert félek. De ugye, hogyha nem lehetséges, akkor legyen meg a te akaratod. A Szentlélek segítette, és még mi az, amit ő megtett? Istennek mondta el ezeket a félelmeket, nem? Elég volt egyszer elmondania? Hányszor ment vissza imádkozni? Azt olvasok, kétszer ment vissza, de háromszor imádkozta ugyanazt az imádságot. És olvassuk azt is, hogy külön vigasztalást, bátorítást kapott. És neki nyilván szüksége volt erre, de ő pont azért tette meg, végezte el, és mondtak ezt a szót, hogy elvégeztetett a Golgotán, hogy nekünk már ne kelljen félni. Aki fél, az nem lett teljessé a szeretetben. És én nem tudom, testvérek, hogy azok a területek, amikről most gondolkodhattunk együtt, azok hol vannak jelen az életetekben. Én örülök, hogyha azt mondja valamelyikőtök, hogy nekem teljes békességem van, nyugalmam van. Érzem, hogy Isten szeretete kitöltetett az életembe, és nem kell, hogy féljek. Ha ezt érzitek, akkor ti most jó helyen vagytok, és maradjatok ott. De ha nem, akkor bátorodjék a szívünk, mert a mai sok-sok ige, amit tudtunk áttekinteni, mind-mind azt mondja el, hogy Isten nem feledkezik meg rólunk. Isten szeret bennünket. Isten a helyén van. Tudom, hogy itt is mondtam már ezen a helyen a tapasztalatomat édesapámmal, annak illusztrációként, hogy a legjobb feszültségoldó, a legjobb szorongásoldó az mindig a szeretet. Ez egy közhely, de igaz. Gyerekként, amikor külön szobát kaptam, és a panel lakásban, ahol éltünk, a hátsó szoba volt az enyém, emlékszem arra, hogy mi volt a tipikus gyermeki reakcióm akkor, amikor fölébredtem, és féltem éjszaka. Tudjátok, mit csináltam? Kimásztam az ágyból, a sprintfutókat megszintő sebességgel áspuriztam a sötét előszobán, be a hálószobába, ott aludtak a szüleim. Oda bújtam édesapámhoz, és most is emlékszem arra az érzésre, hogy apa nem visszazavart, hogy megy vissza a szobádba fiam, hanem fogta, és felém fordult, átkarolt a nagy, nekem akkor lapát kezének tűnt, most már én vagyok a magasabb, hogy átkarolt, és ott abban a biztonságban édesapám mellett rögtön elaludtam. Nem volt mitől félnem. Ott van édesapám, aki megvéd. És nem tudom, hogy ez az érzés bennetek megvan-e Istennel kapcsolatban. Hogy ő a földi apáknál sokkal megszerintőbb módon tud bennünket így átölelni, és megtartani, és vigasztalni, és segíteni, hogy ne kelljen félni. És én azt kívánom teljes szívemben, hogy ennek a tapasztalata lehessen a sajátunk. Amen.